Sziasztok! Ebben a videóban azt szeretném megmutatni nektek, hogy hogyan készítem a lábnyomokat a Beasts and Monsters manufaktúrában. Először is kitalálom, hogy milyen szörnnyel szeretnék foglalkozni. Amikor ez megvan, akkor szétnézek a könyveimben és az interneten a bestia lábát kutatva, mintha egy szörnyimádó Quentin Tarantino lennék. Amennyiben van rá lehetőségem, próbálok valós állatok végtagjai alapján egy olyan dizájnt készíteni, amely hülyen reprezentálja a kiszemelt lényt. Ezen kutatások alapján elkészítem a szörny lábának élethű mását airdry agyagból. Miután az agyag megkeményedett, ami mérettől függően 2-től 4 napot vesz igénybe, elkészítem a láb nagyságához megfelelő méretű keretet fából, cserépalátétből vagy joghurtos vödörből. Majd kitöltöm agyaggal, amiben a lábszobrot belenyomom. Ebbe a formába töltöm azt a két komponensű szilikont, ami később a nyomnegatívját fogja adni. Majd megvárom, hogy a szilikon teljesen megkeményedjen. Ezt követően elkezdődhet a nyomok gyártása. Először is vizet öntök egy edénybe, amihez hozzáadom a gipszet. Ezt hagyom állni egy picit a simább textúráért, majd csomómentesre keverem. Később pedig a szilikon formába öntöm. Miután a gipsz eléggé megszilárdult ahhoz, hogy sérülés nélkül kivehessem a formából, egy késsel ellegyengetem azokat a részeket, ahol befolyt a keret és a szilikon közé. Ezt követően a darabot hagyom száradni egy hétig. A következő lépés egy langyos teafürdő előkészítése, amely a nyomok alapszínét fogja adni. Azért ezt a megoldást választottam, mert környezetkímélő, és kiemeli a lábnyomok egyediségét, ami pedig attól függ, hogy az adott darab hogyan reagál a teára, amely tapasztalatom szerint mindig más, így nem készül két egyforma színű és mintázatú nyom. A tea spa nap után a darabokat újra száradni hagyom 3 napig. Ezután teával kevert fekete akrillal kifestem a lenyomatokat, amik így szép kontúrt kapnak és fókuszba kerülnek. Ezt is hagyom kiszáradni, majd jön a lakkozás. Az első réteg lak tovább hangsúlyozza a teamerítés által kihozott egyedi motívumokat a darabokon, a második réteg pedig olyan hatást kölcsönöz a lábnyomoknak, mintha zománcozott agyagszobrok lennének, nem mellesleg erősítve a struktúrájukat is. A kész terméket a szárítón tárolom, hogy a maradék nedvesség elpárologhason belőle, amíg örökben nem fogadja egy szerepjátékos vagy szörnykedvelő, aki remélhetőleg te magad leszel. Hölgyeim és uraim, így készülnek a lábnyomok a Beasts and Monsters manufaktúrában. Ahogy láthattátok, a termékek elkészítése igen hosszú időt vesz igénybe, ami azt jelenti, hogy mivel egyedül dolgozok, nem vagyok képes nagy mennyiségben előállítani őket. Ami igazából szerintem nem is annyira nagy baj, mert így több figyelmet tudok szentelni a darabok minőségére, és arról, hogy csak azok a példányok menjenek át a rostán, amelyekkel maradéktalanul elégedett vagyok. Nyugodtan nézz szét a webshopban, ahol megtalálod az összes aktív dizájn, illetve ha érdekel, hogy hogyan jött létre az ötlet, meg a bolt maga, akkor nézd meg a küldetésem kifejtéséről szóló videót. Nagyon szépen köszönöm a figyelmed és az érdeklődésed, további szép napot kívánok! Illetve ha érdekel, hogy hogyan jött létre az étlet. Nyugodtan nézz szét a webshopban.